Sziasztok, én Villámka vagyok, és ez itt a második része a Minecraft sorozatomnak, és az előző részben nem köszöntem el, mert leállt a videó 10 percnél, és utána már nem tudtam bevágni, mert nincs program, amivel meg tudjam vágni. És most más programmal veszem fel, szóval most nem fog leállni. És itt megyünk tovább. Van egy ilyen erdős, erdős. Voltam fehér fa, ott belagoltam. Vágjuk ilyen fát, vágjuk már kell fa is. És akkor ja. Miért laggolok? Most egy vágás lesz, ami beállítom, hogy ne laggoljak. Szóval mindjárt. Na hát itt is lennék. Már nem laggolok, gondolom. Mondjuk videós lesz szerintem. Úgyhogy mehetünk tovább. És ez a rész 20 perces lesz. Lehet, hogy még van egy kis lag, de szerintem tűrhető. És miért nincs hangja a Minecraftomnak? Nem baj. Ez a rész hang nélkül lesz. Most nem találok itt semmit. Ugye a falu vagy állatok. Ja. Ó, tök. És az megmutatja, hogy merre van falu. Amerre néz, arra van falu. Szóval, arra néz. Igen. Akkor arra van falu. Ezt én is most tudtam meg nemrég. Erre lesz falu, azt mondja. A tök. Öljük le ezt a pár malacot. Jó. Laggolok, de nem annyira, de eléggé. Van egy kis lag. Azt mondhattatok, hogy erre van falu. Hát, ha jól mondták, akkor erre lesz egy falu. Ott arra valamára. És itt van tehén. Megölöm őket, és mehetünk tovább. Írjátok le kommentben, hogy milyen játékokkal játszak még. Olyan, szóval nem ilyen pénzes játékokat, meg ilyeneket, hanem ilyen simán, hogy le lehet tölteni. Értek? Ki kéne szedni a szenet. Egy kis bányászás. Ott is mi kibányásszuk ott, és utána már megyünk tovább. És most én falut akarok találni, hogy tudjak kereskedni és ott lakni. És lesz emerád, meg jó cserék, meg. Szóval igen.
Remélem, hogy a hang jó, mondjuk leellenőriztem, de szerintem jó. Hírunk Skype-on. Kibányászom, és megyek. Ezt akartam ide rakni, hogy most meg arra mutatja a falut. Akkor merre látott falut? Nem tudom. És ja, itt lerakom, akkor meg erre mutatja. És itt erre. És ha ide rakom, akkor meg erre. Szóval akkor itt van valami bánya, vagy nem tudom, hogy mi. Itt megnézem, hogy mi van. Mert jelzi, hogy van itt valami, de csinálok elébb egy ásót. Crafting table-t, ezt visszük, mert nem lesz sok fa ott lent. Ja, és vártok egy pillanat, megnézem az időt. 7 percen megy a videó. És igen. Szerintem minden nap lesz egy videó. Itt már találtam is valamit. Könnyire van állítva. De nem hallom, hogyha ilyen zombi vagy valami, ezt nem hallom. Szóval akkor beállítjuk. De be van kapcsolva. Akkor nem tudom, hogy mi van.